A zene az jó. Minden éjjel ugyanaz az álom, ami átfordul rémálomba. Mondjuk ez a Azt tettem, amit tennem kellett. árcsökkentés. Hogy megvédjem a világunkat. Nem irányíthatsz mindent, Strange. Sam Raimi filmje. Átjárót nyitottál az univerzumok között. Micsoda? És nem tudjuk ki vagy mi sétál át rajta. Wanda, mit tud a multiverzumról? Vízt foglalkoztatta. Úgy vélte veszélyes. Igaza volt. 2022-ben. Sajnálom, Steven. Meggyaláztad a valóságot. Ez nem marad büntetlenül. Mondjuk el neki az igazat. Új dimenzió nyílik. Strange kusza világában. Kicsit elszabadultak a dolgok. Ha felrúg egy szabályt, vigyázz! Hőssé válik. Én bezzeg ellenséggé. Ez nem igazság. Strange! Dr. Strange az őrület multiverzumában. Nagy patikába. Igen.